Tisztelt vendégeink, köszöntök mindenkit a teremben. A Háttértársaság 2005 óta adja át minden évben a háttérdíjat azoknak a személyeknek, akik sokat tettek az LMBTQ emberekért. Idén két fontos változás történik. Egyrészt a korábban két külön kulturális és közéleti kategóriában átadott díjakat idén összevontuk, hogy így is növeljük a díj jelentőségét. Másrészt az idei évtől egy különleges üvegdíjat adunk át, amit most fel is mutatok. A díj tervezője Ábel Tamás, üvegtervező művész, aki a Moholy Nagy Művészeti Egyetemnek a frissen végzett hallgatója, akinek a diplomamunkája volt a Háttértársaságnak a díja, és amelyért kitűnő díjazást kapott. Idei díjazottunk az MTA Társadalomtudományi Kutatóközpont Szociológiai Intézetének megbízott igazgatóhelyettese, a Kutatóközpont Életmód és Családosztályának osztályvezetője, magyar történelem szakos tanár, kultúrantropológus. Szociológus diplomáját az Amsterdami Egyetemen szerezte, később pedig a Budapesti Közgazdaságtudományi és Államigazgatási Egyetemen doktorált. Kutatási területei rendkívül szerteágazóak. Többek között érintik a családszociológia, a kisebbségszociológia, a diszkrimináció, a társadalmi nemi szerepek és az esélyegyenlőtlenség területét. Az elmúlt 20 évben tudományos munkássága fókusába kerültek olyan a hazai társadalomtudományok által korábban kevésbé vizsgált területek, mint az LMBTQI emberek helyzete vagy a HIV-AIDS témaköre. A magyar meleg férfiakkal foglalkozó doktori disszertációja a homoszexualitás és társadalom címmel jelent meg, de ő volt az első homofóbiával foglalkozó magyar tanulmánykötet, a Homofóbia Magyarországonnak a szerkesztője is. 2007-ben ő volt a vezető kutatója az LMBT emberek körében végzett első nagymintás szociológiai kutatásnak, azóta is több a témával foglalkozó magyar és nemzetközi kutatási programban vett részt. Munkássága meghatározó szerepet játszott az LMBTQI emberekkel kapcsolatos kérdéseknek a magyar társadalomtudományi érdeklődés főáramába kerülésében. Cikkeit, könyveit civil szervezetek és közpolitikai döntéshozók egyaránt gyakran hivatkozzák munkájuk során. Díjazottunk azonban nem csak a tudományos munkásságával tett sokat a magyarországi LMBTQI emberek helyzetének az előmozdításáért. Egyesületünk alapítása óta aktívan vesz részt annak kutatásaiban, így például az első magyarországi transztémájú kutatást is ő vezette, és HIV-AIDS témájú kutatások is fűződnek a nevéhez. 2001-től 2008-ig a Lambda Budapest Melegbaráti Társaságot képviselte a Szivárvány Misszió Alapítvány kuratóriumában, és a fesztivál szervezésében 1997-től 2008-ig részt is vett. Nem elhanyagolható továbbá az a fundraising tevékenysége sem, amelynek segítségével egyesületünk és a Szivárvány Misszió Alapítvány által szervezett fesztivál működéséhez hozzájárult. Dr. Takács Judit, mint az LMBTQI közösségért végzett hazai és nemzetközi tudományos tevékenysége, mind a civil aktivitása révén méltán kapja meg a háttérdíjat. Kérlek Judit, fáradj fel a színpadra és az európairól, az egész világban tapasztalható homofóbiáról, vagy
a genderfóbiáról, a heteronormativitásról, amivel élünk, ami ennek a társadalomnak is a sajátja, vagy be kéne számolni arról, hogy most Magyarországon is például indított a Nemzetközi Munkaügyi Szervezet, az ILO, egy olyan kutatást, ami arra fókuszál, hogy az LMBT munkavállalók hogyan boldogulnak a magyar munkaerőpiacon. Ez a Magyarország egyike annak a négy országnak a világon, Argentína, Tájföld és Dél-Afrika mellett, amit kiválasztottak erre. Szóval, vagy arról kéne beszámolni, hogy éppen mivel foglalkozunk, mert rengeteg új kutatási eredmény van, ami ugye megerősítenek olyan alapvető dolgokat, amiket érzünk, csak a szociológusoknak az a sajátja talán, hogy azokat a dolgokat, amiket ilyen mindennapi tapasztalatokként amúgy is így érzékelünk, azt talán meg tudják erősíteni, vagy alá tudják támasztani bizonyos empirikus eredményekkel, mint például azt, hogy azok az emberek, akik boldogok, akik elégedettek a saját életükkel, azok sokkal kevésbé valószínű, hogy homofóbok, mint azok, akik boldogtalanabbak, vagy azok az országok, ahol a demokráciával elégedettebbek, ott valamilyen furcsa oknál fogva a homofóbia mértékei sokkal alacsonyabb. És hát nyilván vannak olyan alapvető szociodemográfiai tényezők, amit a homofóbiának ismert meghatározói, de aztán, amikor így gondolkoztam a buszon, hogy miről beszélek, akkor eszembe jutottak a régi professzorainak az a mondása, hogy az a beszéd, a jó beszéd, ami rövid, különösen a esemény végén van, úgyhogy csak annyit szeretnék mondani, hogy nagyon-nagyon köszönöm, és nagyon köszönöm, hogy vagytok. Ez nagyon jó szerintem, és nekem nagyon sokat adtatok. A háttér is, a meleg, a leszbikus, a transz barátaim, és még egy dolgot szeretnék javítani a Hanzli Petinek a mondanójában, hogy az első transz kutatást nem én vezettem, hanem Solymár Bence, a háttértársaság volt, de nagyon megtisztelő volt részt venni benne, és nagyon sokat tanultam belőle. Úgyhogy még egyszer nagyon köszönöm, és további jó Pride-olást előre!